A hidegháború egy 1947 és 1989 között tartó történelmi időszak volt, amit a kapitalista Egyesült Államok és a kommunista Szovjetunió közötti folyamatos ellenségeskedés és versengés jellemzett. A második világháború után ez a két szuperhatalom érdekszférákra osztotta a világot, amiknek a határán bontakoztak ki a hidegháborús konfliktusok. A Karib-szigeteket az Egyesült Államok már a 20. század első éveitől kezdve érdekszférájának tekintette, ahol elsősorban gazdasági eszközökkel biztosította befolyását. Ezért az amerikai diplomácia bármilyen kormányzati formával hajlandó volt együttműködni. A Cukorszigetnek nevezett Kubát az 1950-es években Fulgencio Batista elnök diktátorként irányította, akinek viszont a korrupt rendszere képtelen volt a gazdaság alapvető problémáinak a megoldására. A rendszere ellen nemzeti ellenállási mozgalom bontakozott ki, aminek hatása lett egy fiatal forradalmárokból szerveződő csoport, a kubai Fidel Castro és az argentin Ernesto Che Guevara vezetésével, míg 1959-ben megdöntötték a diktátor hatalmát. Batista elmenekülése után Fidel Castro forradalmi kormányt alakított, amely kezdetben különböző ellenzéki csoportokat egyesített. Köztük voltak a rövidesen vezető pozícióba kerülő kommunisták is. Az új forradalmi kormány és az Egyesült Államok viszonya nagyon gyorsan rosszra fordult, mert Castro elsősorban a kubaiak érdekeit tartotta szem előtt. Dwight D. Eisenhower elnök ezért elutasította a gazdaság fejlesztésére irányuló kubai kölcsönkérelmet, amire Fidel Castro Amerika ellenes intézkedésekkel válaszolt. Államosította a szigeten található üzemeket, bankokat, kereskedelmi vállalatokat és az ültetvények döntő többségét. A Szovjetunió vezetői 1959. májusában vették fel a diplomáciai kapcsolatokat Kubával, mert a helyzetben kecsegtető lehetőséget láttak. Egyrészt reményteljes volt, hogy van egy ország, ráadásul az amerikai partok közelében, ami közvetlen szovjet ráhatás nélkül válhat szocialistává, másrészt Kuba támogatásával elnyerhető az amerikai befolyástól szabadulni akaró latin-amerikai országok szimpátiája is. Látványos jelenete volt a kezdődő szovjet-kubai barátságnak, hogy 1960-ban a New York-i ENSZ közgyűlésre érkező Hruscsov, a Szovjetunió első titkára, 4,5 órás beszédben ostorozta az amerikai imperializmust, és széles mosollyal nyilvánosan ölelgette Fidel Castrót. Az amerikai kormány erre a közeledésre gazdasági szankciókkal válaszolt, majd megszakította a diplomáciai kapcsolatokat Kubával, és Eisenhower elnök felhatalmazta a CIA-t, hogy készítsen egy tervet Castro rendszerének megdöntésére. Az amerikai lépések azonban hatástalannak bizonyultak, mert a Szovjetunióval és Kínával kötött kedvező kereskedelmi és hitelegyezmények a kubai gazdaságot életben tartották, ráadásul szovjet fegyverekkel megerősítették a szigetország védelmét is. Az 1961-ben megválasztott új amerikai elnök, John F. Kennedy részben ennek a kudarcnak köszönhette a sikerét, és a kampányában többször megígérte, hogy a szovjet befolyás veszélyes és elfogadhatatlan kiterjesztését Castro hatalmának megdöntésével megszünteti. Ezért került sor még ugyanebben az évben arra az inváziós kísérletre, amely során 1500 CIA által kiképzett és felfegyverzett kubai menekült partra szállt a disznóöbölben, hogy felkelést robbantson ki Kubában. A partra szálló fegyveresek azonban súlyos veszteségeket szenvedtek, Castro gyorsan mozgósította a saját hadseregét, ráadásul elrendelte 100 000 kubai letartóztatását is, akikről azt feltételezték, hogy csatlakoznának egy esetleges felkeléshez. A Castro hatalmának megdöntésére tett kísérlet megalázó amerikai kudarccal végződött, ami Kennedy elnökségének mélypontját jelentette. A balul elsült akció után a magasrangú kommunista vezetőknek megváltozott a véleménye az amerikai elnökről, ami miatt egy új és agresszív globális stratégiai tervet is kivitelezhetőnek véltek. Kuba és a Szovjetunió viszonya ezt követően még szorosabbá vált, amit kihasználva Castro felvetette egy állandó hadműveleti bázis létrehozásának az ötletét, ahonnan kiterjeszthető a forradalom egész Latin-Amerikára. Castro jóváhagyásával végül a szovjetek nukleáris rakétatámaszpontok telepítése mellett döntöttek, amivel a Szovjetunió kiegyenlíthette a nukleáris rakéták terén meglévő taktikai hátrányát. 1959-ben ugyanis az amerikaiak a Szovjetuniót fenyegető nukleáris robbanófejjel felszerelt rakétákat telepítettek Nagy-Britanniába, Olaszországba és Törökországba. Ezekből az országokból a középhatótávolságú rakéták 10 percen belül elérték a Szovjetunió nyugati területeit.
Ezzel szemben a néhány bevethető szovjet interkontinentális rakétának legalább 25 percre volt szükség az Egyesült Államok területének eléréséhez. 1962-ben kezdődött meg a Szovjetuniónak az a nagyszabású expedíciós művelete, aminek során középhatótávolságú rakétákat, bombázó repülőgépeket, elfogó vadászgépeket, légvédelmi ütegeket, rövid hatótávolságú harctéri rakétákat és 42 000 agronómusnak és technikusnak álcázott szovjet katonát szállítottak át Kubába. Az amerikaiak U-2-es felderítő repülőgépek segítségével látták a sziget felé tartó sűrűsödő szovjet hajóforgalmat, tudtak a rakétaszállítmányokról is, de azokat csak védelmi célú eszközöknek vélték. Ezzel szemben 1962. októberében már 42 olyan nukleáris fegyver volt Kubában, ami képes volt az Egyesült Államok területét elérni. A támadó jellegű szovjet atomrakéták telepítésével és azok amerikai felfedezésével vette kezdetét a hidegháború történetének legforróbb 2 hete, melyet később kubai rakétaválságnak neveztek el. Miközben az amerikai felderítőgépek további bizonyítékokat gyűjtöttek, a legfelsőbb amerikai vezetésből válságstáb alakult. A lehetséges válaszlépések között felmerült Kuba inváziója, a rakétakilövők lebombázása és a szovjet rakétaszállító hajók feltartóztatása is. 1962. október 20-án John F. Kennedy elnök a stáb és a tanácsadók inváziót sürgető tiltakozása ellenére végül Kuba tengeri blokkádja mellett döntött. Az amerikai elnök 1962. október 21-én előbb a legfontosabb szövetségeseit, majd az egész világot tájékoztatta a fennálló konfliktus helyzetről. Másnap pedig televíziós beszédet tartott, amelyben bejelentette, hogy nukleáris csapás készülődik a nyugati világ ellen, és utasította az amerikai haditengerészetet, vegye blokkád alá Kuba szigetét. A blokkádot egy hatalmas repülőgép-hordozókból, romboló és cirkálóhajókból, valamint tengeralattjárókból álló hajóhad alkotta, ami egy majdnem 1000 kilométeres sugarú körben vonult fel az Atlanti-óceánon. A helyzet azért volt kiélezett, mert a hajóhad felé 30 kereskedelmi hajó és 4 szovjet tengeralattjáró tartott, amik ráadásul nukleáris robbanófejjel ellátott torpedókkal voltak felszerelve. A parancsuk szerint egy esetleges támadásra Moszkva engedélye nélkül is viszont választathattak. A harmadik világháború kitörése ezért karnyújtásnyi közelségbe került. A politikai vezetők kölcsönösen felismerték a helyzetben rejlő óriási veszélyt, ezért végül a diplomáciai megoldást választották. A Szovjetunió vezetője Hruscsov tette meg az első lépést azzal, hogy egy levélben megoldási lehetőséget javasolt. Ebben felajánlotta, hogy az ENSZ felügyelet alatt lebontja a Kubában kiépített rakétaállásokat, és ígéretet tett arra, hogy a Szovjetunió a jövőben sem fog támadó fegyvereket telepíteni Kubába. Cserébe amerikai garanciát kért, hogy az Egyesült Államok nem próbálja megváltoztatni Kuba szocialista berendezkedését, és megszünteti a Törökországba telepített amerikai rakétabázisokat. Bár egy U-2-es amerikai kémrepülő lelövése és egy szovjet tengeralattjáró felszínre kényszerítése miatt a két szuperhatalom majdnem hadi állapotba került, végül mindkét oldalon sikerült visszafogni a kemény vonalasokat. Október 28-án a moszkvai rádióban Hruscsov bejelentette a rakéták hazaszállítását, ezzel a válság gyakorlatilag véget ért. A feszült konfliktust követően enyhülés következett be a két szuperhatalom kapcsolatában, és jobban ügyeltek a közvetlen konfrontáció elkerülésére a helyi háborúban. A világbékét veszélyeztető félreértések elkerülése érdekében pedig 1963-ban létrehozták a Fehérház és a Kreml közvetlen telex kapcsolatát, az úgynevezett forró drótot. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!